Az iskolát azt egy szeptember 1-i gyűléssel kezdtük, ez ha jól emlékszem pénteki nap volt. Azt követően rögtön hétfőn-kedden egy csapatépítő tréningre gyűltünk össze. A Pécsi Innovatív Pedagógiai Műhely 2 munkatársa vezette ezt a tréninget, aminek az elsődleges célja az volt, hogy egy kicsit a fókuszt önmagunkra, a pedagógusokra helyezzük. Hát ugye elindul a tanév, és akkor az arról szól, hogy minisztériumi előírások, tanfelügyelőségi követelmények, újabb és újabb változtatásoknak kell eleget tennünk. De úgy gondoltuk, hogy mi úgy indulunk ennek neki, hogy először egy kicsit önmagunkra fókuszálunk, egy kicsit feltöltődünk, egy kicsit kitűzzük az idei együttműködés legfőbb céljait, és így feltöltekezve indulunk neki az új tanévnek, úgyhogy ez volt a hétfő-keddi programunk. Következő napokban pedig előkészítettük a zöld hetet, zöld héttel indítottunk. A tanév szerkezetében a Tanügyminisztérium lehetővé tette, hogy szeptember 11-ével kezdődően akár már megtartsuk a zöld hetet, illetve az iskola másként hetet. És több meggondolásból is erre az első hétre esett a választás. Az egyik szempont az volt, hogy a sztrájk miatt elmaradt a tavaly évi. A másik szempont az, hogy az őszi időjárás sokszor sokkal kedvezőbb, mint a tavaszi. A harmadik pedig egy pedagógiai szempont volt. Nagyon fontos, hogy a gyerekek egy kicsit lazább, játékosabb, barátságosabb környezetben szokjanak egymáshoz, úgymond az osztálycsapatok is kialakuljanak. Igazából a csapatépítő tréningünket tovább terjesztettük a gyerekekre is. Úgyhogy ez a döntés született, hogy ezzel kezdjük a tanévet. A kollégák előkészítették a programot. A hétfő a tanévnyitó mellett főként arról szólt, hogy filmnézéssel, hangolódással, közös programtervezéssel megterveztük a hetet, és utána rögtön belevágtunk a sűrűjébe. Kedden egy óriási, nagyjából 10 kilométeres túrát tettek a gyerekek Barót környékén el a Papferedőig és vissza, amely közben a kollégáink olyan feladatokat adtak nekik, amely során megtanulhatták, hogy hogyan viselkedünk a környezetünkkel, hogyan bánunk fűvel, fával, mit teszünk az erdőben, mit nem teszünk az erdőben, milyen eszközök állnak a rendelkezésünkre, ha véletlenül túrázás közben baleset ér bennünket, hogyan készítünk hordágyat, hogyan visszük le a sérült társunkat, hogyan tájékozódunk, hogyha eltévedtünk volna, tehát ilyen környezeti magatartásbeli kérdésekre próbáltunk fókuszálni. És úgy gondolom, hogy a diványos, mobiltelefonos 21. században egy elismerésre méltó teljesítményt tettek a gyermekeink. Elfáradtak, de mindenki jókedvűen tért erről haza. Szerdán az udvaron voltunk, és az ember is része a környezetnek tematikára fókuszáltunk. Tehát, hogy az ember hogyan élhet meg a környezetében, például honnan szerzi a táplálékát, és hogyha szabadban kell elkészítenie, akkor azt hogyan teszi. Úgyhogy több mint 10 üstben főtt a tokány az udvaron a szerdai napon. Ezen kívül alternatív tevékenységeket próbáltunk biztosítani a gyerekeknek, például nemezelést, hogy bizonyos természetes anyagokat hogyan használunk fel, és a környezetünkben fellelhető anyagokat hogyan használjuk fel. Igazából adtunk ennek egy versenyjelleget, főzőversenyjelleget, úgyhogy minden osztály megkapta a maga díjait, a legízletesebbtől a legfűszeresebbig, és a különböző díjakat kitaláltak a kollégák. Kiértékelték a keddi és a szerdai napot, és csütörtökön kirándultak. Itt a legközelebbi helyektől, a Vargyas-szorostól, a Bodosi bányatóig, a Kisbaconi Feredőre kell gondolni, de volt, aki a Szent Anna tóhoz ment, a Mohos-tőzeglábhoz, a Gyimesekbe kirándultak, tehát gyakorlatilag kirajzottak a gyerekek az iskolából, és különböző természeti helyszíneket tekintettek meg. Ma pedig a pénteki napon egy hangos felvonulást, egy tüntetésszerű felvonulást terveztünk a városba. Egész héten fő célkitűzésünk volt, de a mai nap hangsúlya
erre esett főként, hogy felhívjuk a lakosság figyelmét arra, hogy nekünk a gyerekeknek fontos, hogy tiszta környezetben éljünk. Tehát a tüntetés tulajdonképpen egy tisztább városért főcímet viselte. Fontosnak tartjuk a felnőtt lakosság figyelmét felhívni arra, hogy a gyerekek szeretnének tiszta környezetbe élni. És ha bár a Melmózes Általános Iskola nagyon jó szívvel csatlakozik a tavaszi-őszi nagy takarításokhoz, mégis kellemetlen az, hogy a más szemetét kell gyűjteni. Tehát szemetet szedni nem egy kellemes dolog. És szeretnénk felhívni a felnőttek figyelmét arra, hogy ha bár a gyerekek ezt megteszik, de sokkal boldogabb gyerekek lennének, hogyha erre nem kellene sor kerüljön. Tehát, hogyha a szemetet el se dobnánk. Csökken évről évre az a tapasztalatunk, hogy csökken az összegyűjtendő szemét mennyisége, de a legtöbb szemét még mindig az utak mentén van. Az autósok nagyon felelőtlenül dobják el a különböző üdítő italos dobozaikat, a cigarettás dobozoktól elkezdve minden, ami elképzelhető, a csomagoló anyagokat, amiből elfogyasztották az élelmiszereiket, a pelenkáktól a bármíg. Úgyhogy nem kellemesek ezek a szemétgyűjtési akciók, és azt reméljük, hogy ha gyakran felhívjuk erre a lakosság figyelmét, akkor elérünk előbb-utóbb egy olyan tudatossági szintet, amikor már nem kell majd szemetet gyűjtenünk. A felnőtt társadalomnak is egy ilyen elhivatott rétege, aki folyamatosan próbálja tisztánban tartani a környezetét, és nyilván ezekkel a felnőttekkel együttműködésben, szolidaritásban mi végigcsináljuk ezeket a kellemetlen önkéntes feladatokat. Én azt gondolom, hogy a tágabb lakosság részéről egyfajta visszajelzés az, hogy csökken a szemét mennyisége. De igazából úgy látom, hogy még mindig nem tartunk ott, hogy a szemetet a megfelelő helyére tegyük, amivel szemben értetlenül állunk, mert úgy gondoljuk, hogy ennek most már megvan a kialakított helye és menetrendje. Tehát, hogy minden szemétnek van egy desztinációja, van, ami újrahasznosul, van, ami nem tud újrahasznosulni, de hogy ezt most már elszállítják, van kijelölt helye, éppen ezért állunk értetlenül ezelőtt, hogy miért nem tudatosítja ezt eléggé magában mindenki. Illetve hát be kell látnunk, hogy még mindig egy automatizmus, még mindig a kultúránk része az, hogy egyszerűen lehúzzuk az ablakot és megszabadulunk a szeméttől, és nem gondoljuk végig annak a szemétnek a további életét és sorsát. Pedig egyszerű gyakorlatokat kellene bevezetni, tehát hogy például az autóba is legyen egy szemetes, bele az zacskóba és otthon ki a kukába. Mi úgy gondoljuk, hogy ez ilyen egyszerű dolog, de hát a nevelési folyamata sohasem egyszerű, az mindig viszonylag hosszú, és mindig rendszeres és következetes behatásokat igényel. Folyamatosan végezzük ezeket a zöld szolgálatokat, hogy így nevezzem, az önkéntes zöld munkáinkat, és én azt remélem, hogy előbb-utóbb csak kialakulnak ezek az új szokások a felnőtt közösségben is, illetve nagyon fontos, hogy ezek a gyerekek úgy nőjenek fel, hogy érezzék azt, hogy szemetet szedni kellemetlen, hogy tudják, hogy a szemétnek megvan a maga helye, tehát hogy hulladékot termelünk, de hogy annak megvan a maga helye. Nem kell vele együtt élni. De hát bízom benne, hogy az idő nekünk dolgozik, és hogy mindenki megérti, hogy ez a föld, ez a mi otthonunk, és ezért mi felelősséggel tartozunk.